Sziasztok srácok, újra itt vagyok egy smoke-os videóval, de az 2 lesz most a pálya. Ide jöttök, beálltok, megcélozzátok azt a sarkot, balklik és sima jump throw-val eldobjátok. Ez pontosan ráérkezik Xbox-ra. A második, bejöttek ebbe a sarokba, oda céloztok, sima jump throw-val eldobjátok. Ez is pontosan ráesik Xbox-ra, és teljesen kiszmokolja a CT-ket. A következő smoke, long smoke lesz, ide jöttök, így beálltok a fallal, legugoltok, felálltok, és ott megcélzátok annak a csőnek a végét, és a jump throw-val eldobjátok. Ez egy alap long smoke, hogy jönne a long, akkor ne tudjon kipikelni. Következő smoke, itt vagytok longon, ki akarjátok smoke-olni a CT-t. Ide jöttek ez a konténerhez, így a sarkához, legugoltok, megcélzátok azt, balklik, felálltok és simán eldobjátok. Ez teljesen kiszmokolja a CT-t. Itt van pár jó long flash. Bejöttek ide a sarokba, megcélzátok a pálmafa alját, és csak simán jump throw-val eldobjátok. Ez fullosan bindolni fogja a CT-ket. Itt vagyunk újra minden. Ugyanis újra smokoljuk CT-t B felől. Ide bejöttök, legugoltok, azt ott megkeresitek, és simán elgadjátok googolós jump throw-val. Én ezt egy offusnak mondanám, ez teljesen kiszmokolja CT-t. Ide jöttek ehhez a taxihoz. Beálltak ide a jobb oldalára. Megcélozzátok ott annak a jobb alsó sarkának az elejét, balklik és W jump throw. Ez kiszmokolja ajtót. Ide jöttek ezekhez a dobozokhoz, azt a sarkot megkeresitek, kicsit fölviszitek az egeret, és sima jump throw-val eldobjátok. Ez be fog landolni ajtóba. Nem olyan jó smoke, mint a másik, azt ajánlom dobni, de ezért is jó smoke. A másik, ide jöttek ebbe a sarokba, azt a pöttyöt megcélozzátok és eldobjátok. Ez kiszmokolja a Windows-t. Fúra. Itt van még egy ajtósmoke, bejöttek ebbe a sarokba ugyanúgy. Annak a bal sarkát megcélozzátok, sima jump throw, ez is ajtót smokol. Bejövünk ide, ebbe a sarokba. Itt van a kettőjük, a bal oldalát megkeressük, és annak is a bal oldalnak a jobb oldalát. Simán balklikkel eldobjuk, és ez is ajtót fog smokolni. Itt van még egy flash, beálltok ebbe a sarokba, megkeresitek azt a pacalt, rácéloztok, simán balklikkel eldobjátok, és ahogy ezt látjátok, kb. Egyáltalán nem bakít be, viszont akik itt játszanak, full vak volt, hátul is full vak, sarokba full vak, itt fent full vak. Oké, átérkeztünk CT oldalra, ide beálltok ez a doboz mellé, ez egy long smoke, megkeresitek annak a cuccnak a csövének tetejét, és a jump throw-val eldobjátok. Ezért látjátok, ide beesik és fullra kiszmokolja. A másik, bejöttök ebbe a sarokba. Megkeresitek azt ott, azt egészjük át, az alsó sarkra céloztok, és jump throw eldobjátok. És ez is kiszmokolja fullra. Van egy long flash, ide beálltok ebbe a sarokba. Itt van ez a tábla. Igazából célzunk a tetejére valahova, és simán eldobjuk. És ez
Amikor jön a langos játékos, kérsz egy feles, kipintesz. Bam. A végére maradt egy smoke. Ezért annál lehet kiszmokolni. Ide beálltak ebbe a sarokba. Azt meg célozzátok. Sima jumpra eldobjátok. Ez kiszmokolja tunnel, de hát ez csak retake-re jó. Mert amúgy meg bejössz ajtón és elszmokolod. Ha tetszik amit csinálok, akkor nyomj egy lájkot és iratkozzál föl. Nem sokára jövök új tartalmakkal, sziasztok!